Üdvözlöm a nézőket és a hallgatókat! A HEPA Magyar Exportfejlesztési Ügynökség vezetésével és a Nemzetközi Visegrádi Alap támogatásával megvalósuló oktatás technológiai projekt apropóján a következő percekben egy igazán izgalmas és aktuális témáról beszélgetünk. A fenntarthatóságról és arról, hogyan tanuljuk, hogyan tanítjuk és hogyan építjük be a vállalkozások és a jövő szemléletébe. Mert a fenntarthatóság ma már nem csak környezetvédelmi kérdés, hanem üzleti, oktatási és társadalmi is. És ahogy a világ változik, úgy kell nekünk is tanulni, fejlődni, új megközelítéseket keresni. Akár Magyarországon, akár a V4 országokban vállalkozol, biztosan te is tapasztalod, hogy a fenntartható működés már nem csak egy szép elképzelés, hanem egyre inkább elvárás. Sőt, lehetőség is arra, hogy jobb döntéseket hozzunk, hosszabb távra tervezzünk és felelősebben működjünk. És hogy kivel beszélgetünk mindenről, vendégünk Horváth Ádám, üdvözöllek és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm szépen a lehetőséget. Ádám a digitális oktatás egyik legmeghatározóbb hazai alakja, több mint 20 éve dolgozik digitális oktatás technológiával, az Education Next szövetség elnöke, a Makers Red Box pedagógiai vezetője, az EU Code Week magyarországi nagykövete és még robotversenyek zsűri tagja is. Szóval igazán sokféle területen mozog otthonosan. Ádám nem csak formálja az oktatás jövőjét, hanem össze is köti azokat, akik új utakat keresnek a tanításban, startupokat, tanárokat, intézményeket és nemzetközi partnereket. Vele fogunk arról beszélgetni, hogyan lehet a fenntarthatóságot valóban megtanítani, nem csak az iskolában, hanem a vállalkozásokban, közösségekben is. Mit jelent ez a digitális világban, milyen szerepe van ebben az oktatási innovációnak, és mi mindent tanulhatunk egymástól a V4 régióban. Maradjatok velünk, kezdjünk is! Ádám, köszönöm, hogy itt vagy, nagyon örülök, hogy beszélgethetünk erről a témáról. Először kezdjük azzal, hogy miért beszélünk annyit a fenntarthatóságról. A fenntarthatóság az egyik legfontosabb tényezőjével vált a versenyképességnek. Aki nem fenntarthatóan tevékenykedik, az azt jelenti, hogy veszteséget termel, hogy nem használja optimálisan az erőforrásokat. Ehhez azonban nagyon sok mindennek kell megfelelni, és ezeket a tényezőket, hozzáállásbeli különbségeket, szempontokat, ismereteket összefoglaló néven hívjuk fenntarthatóságnak. Tehát ez nem pusztán arról szól, hogy szelektíven kezeljük a szemetet. Tanítani kell a fenntarthatóságot, vagy tulajdonképpen miért gondoljuk azt, hogy ezt valóban segíteni kell annak, hogy a mindennapunk részévé váljon? Valóban nem így születünk, hogy a fenntarthatósági szempontokat minden nap magunk előtt látjuk, és ennek megfelelően cselekszünk. Meg kell tanulnunk ezeket az ismereteket, ami a fenntarthatósághoz kapcsolódik, fejleszteni kell az ezzel kapcsolatos készségeinket, és hát egy olyan önismeretet is föl kell tudnunk építeni, amiben saját magunkról meg tudjuk mondani, hogy fenntarthatóan gondolkodunk-e. Ezért szükséges az, hogy egy Változz, hogy változtass című projekt keretében olyan lehetőséget biztosítsunk, ami a fenntarthatóság megtanulását, elsajátítását lehetővé teszi. Köszönöm. A felvezetőben említett projektben a HEPA vezető partnerként vesz részt, az Education Next pedig a magyar szakmai partner, továbbá egy cseh és egy szlovák partner erősíti még az együttműködést. A HEPA fontos küldetése, hogy elősegítse a fenntarthatósággal és digitalizációval kapcsolatos kapacitásfejlesztést, annak érdekében, hogy a magyar vállalkozások a szakképzett munkavállalók révén továbbra is az élen járjanak a gyorsan fejlődő és változó külpiacokon. Hogyan járul hozzá a projekt ennek a célnak a teljesüléséhez, és kik dolgoznak benne együtt? Amint ezt már említettük, a fenntarthatóság ez egy fontos szempontja annak, hogy valaki hatékonyan, versenyképesen tudjon termelni, vagy szolgáltatásokat előállítani. Ehhez azonban a munkavállalókat is képezni kell. Sőt, nem csak a munkavállalókat, hanem a jövő generációit, a jövő munkavállalóit. A projekt úgy járul hozzá ehhez, hogy egy olyan tanártovábbképzési és egyébként széles körben használható tanulási tananyagot hoztunk létre, ami elősegíti azt, hogy a fenntarthatóságról, a fenntarthatósághoz szükséges képességeknek az elsajátításáról megfelelő képzési programokat lehessen kialakítani, és ezáltal széles körben elérhetővé váljon a fenntarthatósággal kapcsolatok ismeretek és készségek köre.
Hogyan született meg ez az ötlet, hogy a fenntarthatóságot az oktatás technológia segítségével tanítsuk? Az ötletet az igény hozta létre, hogy részben a HEPA, mint magyarországi partner, jelezte, hogy szükség lenne egy olyan típusú nemzetközi a beruházásokat támogató együttműködésre, ami ezt az egyébként nem megfelelően lefedett fenntarthatósági készségekört, ezt valamilyen úton, módon elérhetővé, feldolgozhatóvá teszi. Nincsen most jelenleg olyan típusú fenntarthatósági tananyag, amelyik ezt a kérdéskört ebben az átfogó szemléletben kezelte volna. Ezért a HEPA kezdeményezésére létrejött ez a partnerség, ami a visegrádi országokat átfogó módon lehetővé teszi ennek a projektnek a megvalósítását. Ugye beszéljünk most arról, hogy létezik maga az EdTech, hogy maga ez a megközelítés, ez miben más, mint a hagyományos környezetismereti órák? Az EdTech, az oktatás technológia azt mutatja, hogy melyek azok a technológiai eszközök, amelyek bevihetőek az oktatásba, úgyhogy ezek kiszolgálják az oktatást. A pedagógiai céloknak az érdekében segítik a tanárnak a működését. Tehát ezek nem kiváltják a pedagógusokat, hanem segítik, támogatják. A fenntarthatóság kapcsán, lévén a fenntarthatóság egy globális technológiai környezetben kell, hogy érvényesüljön, ezért nagyon fontos, hogy azokat a technológiai eszközöket nem csak kezelni tudjuk, hanem meg is értsük, amelyekkel bármilyen tevékenységet ellátunk, szolgáltatunk vagy termékeket állítunk elő, és ezért fontosnak tartottuk, hogy egy olyan pedagógiai programot alakítsunk ki, amelyik a tanulók számára ezeket a jövő technológiáit, amikkel ők majd dolgozni fognak, azokat elérhetővé teszik a fenntarthatóság szempontjain keresztül is. A projekt keretében elkészült tananyag és képzés hogyan épült fel, és mit kaptak a tanárok, amit utána használni tudtak? A tananyag az egy olyan tanárképzési kurzusnak az anyaga, ami a pedagógusok számára lehetővé teszi, hogy megmutassák a diákoknak, hogy melyek a fenntarthatóság szempontjai, megmutatják a diákoknak, hogy a résztvevőknek, hogy hogyan kell alkalmazni ezeket a szempontokat, és abban nyújt különösen nagy segítséget ez a tananyag, hogy gyakorlati útmutatót, óravázlatokat, foglalkozásleírásokat is tartalmaz, arra vonatkozóan, hogy azok a pedagógusok, akik szeretnének a fenntarthatósággal kapcsolatosan bármit tanítani, ők közvetlenül alkalmazható példákat, jó gyakorlatokat, óravázlatokat alkalmazhassanak, vagy vehessenek igénybe. Tudnál mondani egy-két példát egy tipikus óravázlatra vagy feladatra? Alapvetően az oktatás technológiát is azért emeltük be, hogy kézzelfoghatóvá, tapinthatóvá tegyük azokat a dolgokat, amelyeket a gyerekek megvalósítanak. Így 3D nyomtatókat, olyan lézervágót, mikrokontrollereket alkalmaznak a diákok az alkotópedagógia keretében, amivel fizikailag is létrehoznak például mondjuk egy jövő városa modellt, amelyben a döntéseket, azokat adatalapon hozzák szenzorokkal, és ezzel segítik gyakorlatilag a fenntarthatóság szempontjainak a megvalósítását, például mondjuk az éjszaka lekapcsolt világításban, vagy mármint hogyha egy idő után már nincsen senki az utcán, vagy az olyan típusú szenzoroknak az alkalmazásában, amely a földrengést, vagy az időjárás változását érzékeli, és ezeket visszacsatolja a város működésében. Ilyen jó gyakorlatokat építenek, vagy valósítanak meg, például a Makers Redbox Jövő Városa projekt keretében, ami része ennek a programnak. De ugyanakkor része továbbá olyan feladatgyűjtemény, vagy tesztlap, amit adott esetben a Redmenta környezetében tudnak megvalósítani a diákok, ami kifejezetten a fenntarthatósággal kapcsolatos, előzetesen már előállított, vizsgált, bevizsgált és tesztelt feladatokat tud a tanároknak adni, nem nekik kell kitalálni, hanem már előre elkészítettük ezeket a felmérőket. Hogyan válik ebből a tanulásból valós társadalmi felelősségérzet vagy cselekvés? A tanulók megtapasztalják ezeknek a projekteknek a keretén belül, hogy mit jelent az, hogy a fenntarthatóan kell egy tevékenységet megtervezni. Azt a fajta egymásra utaltságot, amiben megvásárolunk itt egy csokoládét, de az valójában a világ másik felén készült pálmaolajból, hogy ezt átszállítják a világon, hogy ennek mekkora karbonlábnyoma van. Ezeket megtapasztalják a diákok, olyan kézzelfogható gyakorlati programokban vesznek részt a projekt keretében, ami lehetővé teszi, hogy érzékeljék, elsajátítsák, rá tudjanak kérdezni ezekre a háttértényezőkre,
Mert ha ezt nem teszik, akkor gyakorlatilag az adott esetben a saját projektjük az kevéssé lesz versenyképes. Például túl sok energiát használ, vagy olyan alkatrészeket, alapanyagokat használ fel, amit a világ másik végéről kell ide szállítani. Hogyha ezeknek az elkerülésével ezt ki tudják váltani, akkor a fenntarthatóságot és a saját termelékenységüket, hatékonyságukat is tudják javítani. Ezek nagyon érdekes dolgok, és valóban hozzájárulnak ahhoz, hogy a mindennapokban ezt készségszinten el tudják sajátítani azok, akik ebben részt vesznek. Most beszéljünk egy másik dologról, szintén a projekt keretében épp a napokban kerül véglegesítésre egy e-book. Kiknek szól ez, hol érhető el majd, és hogyan lehet ezt használni? Az e-book gyakorlatilag a projekt egyik termékeként jön létre, az Education Next honlapján, a HEPA honlapján és az a többi partnerünk honlapjáról is elérhető lesz. Ennek az e-booknak a tartalma minden információt megad a potenciális felhasználók számára, hogy hol érhető el a tananyag, honnan lehet letölteni, mintákat ad arra, hogy hogyan néznek ki az óravázlatok, és bemutatja azokat a partnereket, akiket bevontunk a projekt megvalósításába, akik hozzájárultak ennek az összetett tananyagnak a létrehozásával. Ez nagyon érdekes, és akkor, amikor arról beszélünk, hogy tudást szereznek a diákok, miért fontos az, hogy a diákok ne csak a tudást, hanem globális gondolkodásmódot és társadalmi érzékenységet is kapjanak? A fenntarthatósági készségek vagy fenntarthatósági kompetenciák egy széles kört fednek le. Nem csak arról szól, hogy milyen ismeretekkel kell rendelkeznünk, hogy mondjuk mekkora a karbonlábnyoma egy autóhasználatnak vagy egy repülőgép használatnak, hanem egyfajta önreflexiót is képeznek. Meg kell vizsgálni a diákoknak, képesnek kell lenni annak a felismerésére, hogy az én saját tevékenységem lehetne hatékonyabb, lehetne környezettudatosabb. Ehhez megfelelő kérdéseket kell tudniuk föltenni, és adott esetben egymással is erről értelmesen beszélni. Maga a kompetencia rendszer, ami a fenntarthatóságot lefedi, ezért tartalmazza a kritikus gondolkodás, a kommunikáció, az empátia készségeit is. Tehát a képzés során olyan projekteket építünk fel, amiben a tanulók egymással kommunikálva beszélnek meg bizonyos környezeti jelenségeknek, vagy bizonyos szolgáltatásoknak a környezeti lábnyomát, vagy hatását, és ezzel kapcsolatosan képesek értelmes, konstruktív vitára, ami lehetővé teszi azt is, hogy később, amikor egy olyan témával találkoznak, amiről még korábban nem hallottak, azt is képesek legyenek a fenntarthatóság szempontjainak megfelelően feldolgozni. Ez valóban nagyon érdekes. Most beszéljünk egy másik dologról, a projekt részeként. Május 28-án esedékes ESG Summiton edukációs kerekasztal beszélgetésre kerül sor. Mondanál erről pár szót? Ez egy nagyon izgalmas együttműködés az ESG Summittal, ahol jellemzően nagyvállalatok és vállalatok jelennek meg, arról beszélve, hogy az ESG, tehát a fenntarthatósági szempontokat a vállalati tevékenységek között a HR folyamatokban, gyártási folyamatokban, energetikai folyamatokban hogyan lehet alkalmazni. Ugyanakkor egyre inkább nyilvánvalóvá válik, hogy mindez az emberek nélkül nem tud megvalósulni, tehát a vállalatok egy újabb technológiának a bevezetését csak akkor tudnak fenntartható módon üzemeltetni vagy használni, hogyha ez abba bevont személyek, emberek is ebben részt tudnak venni, átlátják ennek az értelmét, képviselik ennek a szempontjait, és ezért aztán az ESG Summit meghívott minket azzal kapcsolatban, hogy beszéljünk arról, hogy hogyan fejleszthetőek a humánkészségek a fenntarthatósággal kapcsolatban, és ezért kaptunk egy lehetőséget arra, hogy egy szekció keretében magát ezt az elkészült tananyagot, illetve magát a projektet bemutassuk az ESG Summiten. Ez egy nagyon érdekes nap lesz bizonyára, és új tapasztalatokat lehet szerezni majd a résztvevőknek. Végezetül még annyit szeretnék kérdezni, hogy mi a legfontosabb változás, amit szerinted ez a nemzetközi projekt elindított, akár tanárban, diákban, vagy akár döntéshozóban? Több körben teszteltük már tanárokkal az elkészült tananyagot, és a visszajelzés az volt, hogy a pedagógusok azt mondták, hogy hallottak már a fenntarthatóságról. Ez része is a nemzeti alaptantervnek. Van ilyen téma, ami azzal kapcsolatos, hogy a fenntarthatóság milyen szerepet játszik az életünkben, de pedagógiai módszertan, olyan jó gyakorlat, amivel ezt ténylegesen lehet tanítani, ilyenből nagyon-nagyon kevés volt. És ezeknek a módszereknek, jó gyakorlatoknak, óravázlatoknak az alkalmazásával a tanárok olyan lehetőséget kaptak,
hogy izgalmasan a diákok számára érdekes módon tudják bemutatni a sokszor egyébként adott esetben száraz természettudományos hátterét a fenntarthatóságban. Nagyon köszönöm, hogy mindezt elmondtad a nézőknek és a hallgatóknak, nektek pedig nagyon köszönjük, hogy velünk tartottatok. Köszönöm szépen Horváth Ádámnak, hogy megosztotta velünk gondolatait, tapasztalatait, és azt is, hogyan lehet a fenntarthatóságot és a tanulást összekapcsolni a digitális világban, az oktatásban, sőt a vállalkozásokban is. Bízunk benne, hogy ti is találtatok inspirációt, ötleteket, vagy akár kérdéseket, amiket tovább gondoltok majd a saját működésetekben. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra, viszonthallásra!